Van-e mindenkinél zsebkendő? Mert ha nincs, akkor most legalábbis néhány perc erejéig veszélyben vagyunk, ugyanis támadnak a bacillusok, a felnőtt korcsoport produkciója következik. Ezzel az országos bajnokságon a második helyezést érték el. Elment, illetve összehúzódott a függöny. Lehet, hogy magamra hagynak, és akkor nekem kell kitölteni a következő másfél órát. Ahhoz mit szólnának, ha én táncolnék? Nem tudok innen lehet bemenni. Baj lenne? Nem lenne baj? Jó, erre az este során még visszatérünk, azért nézzük meg ezeket a bacillusokat, megpróbálok eltűnni, hogy jöhessenek ők. Ha nem sikerül, maradok és táncolok. Igen, megvan. Én már látom őket, nagyon veszélyesek, a zsepit készítsék elő.